Üdvözlök mindenkit! A gyerekek igen, a biciklik és a görkorcsolyák azonban nem szabadulnak a karanténból még egy ideig. Nem engedélyezte a kormány a játszóterek, parkok megnyitását, azonban az egészségügyi miniszter este 9 órakor tartott sajtótájékoztatóján azt mondta, hétfőtől a 14 év alatti gyerekek szülői felügyelet mellett kimehetnek a lakóhelyük közelébe egy-egy rövid séta erejéig. Emellett elkísérhetik édesapjukat, édesanyjukat vagy bármelyik felnőttet, akivel egy háztartásban élnek, a szupermarketbe, gyógyszertárba, illetve banki ügyeket intézni, jelentette be kedden a kormány szóvivője Maria Jesus Montero. A tartományi vezetők nyomására emelték fel a korábban javasolt 12 éves korhatárt 14-re. A 14 és 18 év közötti fiatalok kimenetelével kapcsolatban közölték, hogy ők eddig is ki tudtak ugrani szülői engedéllyel boltba kenyérért vagy újságért, ezért a rájuk vonatkozó egyéb korlátozásokat nem enyhítik. A kormány a szülők felelősségteljes viselkedését kéri abban az esetben, ha gyermeküket magukkal viszik április 27-től az üzletekbe, hivatalokba. Elsősorban arra kérnek mindenkit, hogy a gyerekeket ne engedjék közel másokhoz, illetve fordítsanak különös figyelmet a kicsik kezének tisztán tartására. Arra a kérdésre, hogy a gyerekek közlekedhetnek-e biciklivel, görkorcsolyával a bolthoz vezető úton, a kormány szóvivő azt mondta, ezt nem engedélyezhetik, mivel a szülők ebben az esetben nem tudják kontrollálni a gyerekek mozgását. A kormány az idősek, illetve a szabadban sportolók karanténját nem oldja fel. A bár és étterem tulajdonosok közben azt találgatják, hogyan alakítsák át vendéglátóhelyüket az új szabályoknak megfelelően. Kínai és olasz minták alapján igyekeznek elkészíteni a tervrajzokat az asztalok elhelyezéséről, illetve a higiéniai szabályokról. A madridi VP Hotel éttermét például így alakíthatják át. Az eddigi intézkedéseket és ajánlásokat alapul véve az asztalok és a vendégek között minimum 1 méter távolságot kell majd fenntartani. A bárpultnál nem lehet ülni, a fizetés pedig csak kártyával történhet majd. Valószínűleg limitálni fogják a vendégek számát is, így nem ülhetnek majd bizonyos létszámnál többen az éttermekben, illetve az sem fordulhat elő, hogy egyes vendégek a fél napjukat egy asztalnál sörözgetve töltik. Lehetnek majd olyan helyek is, ahol műanyag válaszfalat húznak fel a vendégek közé, biztosítva ezzel a tökéletes elválasztást, számolt be az El País. Az otthoni munkavégzés meghosszabbítását is szorgalmazza a spanyol kormány. Május 9-éig tolják ki az általános szükségállapotot, melynek ha vége is lesz a következő hónapban, akkor is arra fogják kérni a cégeket, hogy még legalább 2 hónapig engedélyezzék dolgozóiknak az otthoni munkavégzést. Az elmúlt 24 órában 3968 tünettel rendelkező beteget vettek nyilvántartásba a kórházak. A tünetmentes, de pozitív eredménnyel teszteltek száma 1424 volt hétfő délóta. Azaz összesen 5392 az új regisztráltak száma. Az elhunytak száma ismét emelkedett, ezúttal 430-an vesztették életüket a koronavírus miatt. A legfrissebb spanyolországi hírekért érdemes feliratkozni a YouTube csatornámra, a képernyő jobb oldalán lévő feliratkozás gombra kattintva. Köszönöm szépen!